Sziasztok! Elérhető az első Zonvas térképem, ami nagy odaadással készült, apró változtatások voltak rajta, hogy minél jobb legyen a játékélmény számotokra. A map lényege: 16 játékos játszhat egyszerre 2 csapatban. Ez a játékmód kiváló lehetőség a készségek fejlesztésére, mint például az építés, lövészet és a túlélési taktika. Kihívásokkal teli és izgalmas élményt nyújt. Összességében a Zonvas térképem ajánlom mindenkinek, mert a játékosok számára egyedülálló és izgalmas kihívást kínál. Ha elnyeri a tetszéseteket, akkor iratkozzatok fel, lépjetek be a Discord szerverre, amit a videó alá csatolok majd. Használd a support kódom, küld be a Discord csoportba, és nyereményjátékban részt vehetsz. Terveim közt szerepel, hogy a mappon eltöltött idő majd szintén sorsolásokkal lesz bevonva, tehát azt hiszem, hogy megéri játszani a mappon. Jó játékot kívánok mindenkinek, és ne feledd használni a support kódom, amit előre is megköszönök. Én Gina voltam, sziasztok!